Entschuldigung, wo ist der Vörös Márti tér? Egyenesen, aztán balra. Na, érte, balra. Egyenesen, az balra. Bitte? Pite, ah, pite is van, persze. Csak mennyi? Ott rögtön az elején lesz, ott bal. Bal. Ich verstehe nicht. Vörös Márti tér. Na, vét, vét, jó? Jú, géhen, egyenesen. Azt, after, shave, bal, érted? Bal, MSP. Na, DK. Délkele, danke. Auch Wiedersehen. Wiedersehen, neked is így van, jó van, jó van. Hú, Laci, ezt ügyesen elnavigáltad. Na, persze, 10 év a Bundesligában, csak ragadt rám valami, nem? Jaj, de szép. Te, Lajos, tudod, mi ez? Természetes szappan. Mi? Ami otthon van, az megjátsza magát? Aj, már, Lajos, ez ilyen illatos kézműves szappan. 1600 forint. Hát mit kapsz manapság már 1600 forintért? Egy Rahedli rendes szappant. Anyu, hagyj igyak forrad bort! Kisfiám, te még kicsi vagy. Hát akkor emelj fel és elér lambultot. Nem mondasz hülyességet. Nézd, anyu, ott áll a apu is. Melyik? Amelyik tavaly volt apukám. Akkor gyere majd piász máshol, gyere. Folytatódik a műsor itt a színpadon. Várjuk a kedves gyerekeket és felnőtteket is, akik szeretnének valami szép ünnepi verset mondani. Hopp, ide is esett az egyikük. Szia! Hogy hívnak? Szabóné Tóth Péter. Nem baj. Miért lenne baj? Honnan érkeztél? Innen lentről. És mit hallunk? Hát egy baromi nagy hangzavart, meg hogy mit vegyünk a Gizinek, meg hogy ilyenek. Nem, ne zavarj össze, mert amúgy is nehezen olvasom fel, amit akarok mondani, hogy tőled mit hallunk. Ja, Blinnyel Zoltán, karácsonyra várva. Ugye tudjuk, hogy kinek a verse. Nagyon várom a karácsonyt, hamar itt lesz mindjárt, apámat, ha nővel látják, beindul a mémgyár. Őszapók a bandukol, zsákjában sok minden, gyanús volt a fószer, mikor hozzám szólt a liftben. Ég a gyertya ég, a tűzoltóknak lesz mellójuk, ha elaludnék. Készülünk a karácsonyra, mindjárt itt az éjjel, ne zavarjon a levegő, amit nálunk érzel. Csillagfényben aranyág, aranyágon alma, a kisnadrágon vicces része hetek óta barna. Jó napot, én olyan fenyőt szeretnék, aminek nem hullik a levele. Mit tud ajánlani? Az erdőt. Nem mindegy, akkor azt a szép magasat kérem. Az egy villanyoszlop. Jó, mindegy. Akkor legyen ott az a kisebb, jó? Na. Na, ha mire vár? Arra, hogy mikor jön rá, hogy ezek bokrok, én meg pisilek. Hát ez meg micsoda? Ez kenyérlángos, langalló. Micsoda? Oda van írva, langalló. Akkor hogy sül meg? Hogy sül meg? Ha hogyha langalló, akkor hogy? Hát akkor soha nem sül meg. Az csak a neve. Jó, mint ahogy a te lánykori neved szép Jolán. Na, hagyjál már. Na, akkor együnk egy kenyérlángost. 650 forint. Mit kapsz ma 650 forintért? Itt egy kenyeret, meg egy lángost. Anyu, vegyél nekem géppisztolyt. Nem veszek.
De anyu, vegyél nekem géppisztolyt! Azt mondtam, nem veszek. De én azt a géppisztolyt akarom! Na jó, elnézést, mennyi ez a géppuska? Nem eladó. Hogy? Szolgálatban vagyok. Fődök, jó, okos karácsonyfa, nem érdekli? Az meg milyen? Érintésre kigyullad. Mint némelyik telefon. Még van rajta szaloncukor alkalmazás is, de van Samsung csúcstelefon is. Mitől csúcstelefon? Rá kell tenni a fa tetejére. Kézműves. Más nincsen? Tibeti indián pulóver. Mi is tibeti indián pulóver? A 100% lámagyapjú. Tessék azokni a kesztyű az iPhone. Tessék azokni a kesztyű az iPhone. 5 darab 10-es 100-asé. Jó napot, ellenőrzés, személyigazolványt kérek szépen. Hát azt nem tartok. Esetleg érettségi diplomát egy órán belül. De ne szórakozzon, van magának engedélye, hogy itt áruljon? Va. Na, akkor mutassa. Tessék. Szórakozik maga, hát maga Weiner Tamás? Igen, csak merre hízok, na. Ne, kérek egy személyit. A Kotta fiam, ő személyi edző. Láncelot, gyere ide! Elnézést, ez légfrissítő? Az kézműves. Van filodendron illatú, meg japán faház illatú, meg van Donald Rágós buké is. Jó, mindegyikből kérek egyet. Jaj, de jó, végre jó levegő lesz a lakásban. Olyan szörnyű bűz terjeng otthon. Mennyi lesz? 3500 darabja, akkor ez 42.860 forint. Olcsóbb nincsen? De fürödjön meg. Elnézést, a Zeneakadémiáról jövök, és visszahoztam a kürtös kalácsot. Na, mi a baj vele? Nem szól. Na, gyere, Maszatka, oda megyünk a Télapó bácsihoz. Igen, köszönj szépen. Köszönöm szépen. Ho, szervusz. Hogy hívják a kölköt? Menyhértke. Szervusz, menyétke. Úgy hallom, idén nagyon jó kisfiú voltál. Ezek szerint nem tetszett beszélni a óvó nénivel. Ha mondasz egy verset, akkor kapsz egy szaloncukrot. Hát akkor mondjál te, nekem 2 tábla boci a gázsim köcsög. Na, ha hogy beszélsz te a Télapóval? Télapó? Azt hiszed, ha vattát nyomsz a búrádra, még nem veszem észre, hogy te vagy a barátok közből a Vili bácsi köcsödél. Folytatódik a műsor itt a színpadon. Na gyerekek, ki jön még verset mondani? Hopp, szia, hogy hívnak? Menóka. Jó, de mi a neved? Nem tudom, mert anya eddig még sosem mondta. Hány éves vagy? 27. És milyen verset mondasz nekünk? Savas Mihályné, ünnep otthon. Fehér lett a kiskabátom a vakolattól falas, a molesztálás miatt a telünk nem lesz havas. Másról se szól a karácsony, újra itt a Star Wars. A Star Wars-ízű joghurttól kerülget a hasmars. A nővérem nem kispálya, ő csúcsdíszekkel játszik, nagypapi a tévé előtt sikerrel bányászik. Ünnep van, s a nagymamának sok az unokája, anyukámhoz sok bácsi jön, nagy a húhogánya. Kellemes buvék csokkolom.